Üdvözletem, ez itt a Game Review, és most néhány Call of Duty hírrel fogok szolgálni a kedves hallgatóknak, nézőknek itt most nyomba. Tehát, mint tudjátok, az első hírek szerint az új Call of Duty-nak, a Call of Duty 9-nek az lett volna a neve, hogy Call of Duty Iron Wolf. Nos, azóta már sok-sok teória volt arról, hogy mi lesz a hír hogy mi lesz az új Call of Duty-nak a címe. Voltak olyan teóriák, hogy Black Ops 2, meg ezekhez hasonlók. Nos, az Iron Wolfról csak annyit kell tudni, hogy ez csalás. Nem Iron Wolf lesz a neve. Szerintem a képeket meghamisították, meg hasonlók. És nem régen kiadtak körülbelül olyan 2 hete egy olyan képet, ami az volt, hogy Call of Duty Black Ops 2 04.28.12. Tehát ez április 28-án jelenti, és ez az első előzetesnek a megjelenési dátumát akarja mutatni, és ez már eléggé közel van, már csak 4 nap múlva lenne az első előzetesnek a megjelenési dátuma, de ez is egy nagy csalás, de egy másik nagyobb csalás az ez a kép, ami Call of Duty.com/BU2, ez volt a honlap címe, egy nagyon rövid ideig, ám levették. Treyarch készíti, ez a Call of Duty Black Ops 2 Revenge Trailer is coming. Ugyanazzal a dátummal, ami az előző képen volt látható. Ez egy nagy csalás, mert ugyanaz az arc, ugyanazok a nyilak és ugyanazok a elemek láthatók, mint ami a Modern Warfare 3 vagy a régi Black Ops honlapon található. Tehát ez egy csalás, ez egy meghamisított kép, de nagyon új információk szerint a megjelenési dátumot május 2-ára rakták, ami már nagyon közelít az igazi megjelenési dátumhoz, és mint látható a háttérképben, hogy valami egészen más illető van a borítón, vagy akármi is ez, tehát más illető, és ebből lehet arra következtetni, hogy valahol így április vége körül fog megjelenni ez az előzetes, és a Call of Duty nemrégen frissítette oldalát, és megjött az első hivatalos információ, ami szerint május 1-én fog megjelenni a Call of Duty Black Ops 2 hivatalos előzetese, ami már csak 6 nap múlva lesz. A honlapon sok-sok ilyen classy feed látható, plusz FPS Russia-nak az egyik videója látható, ahol feltételezések szerint valószínűsíthetően egy killstreak van megjelenítve, és ebből, és ahogy mondták, ez egy prototípus, tehát még nem jelent meg semmi, és ebből adódik, hogy a Black Ops 2 nem a múltban fog játszódni, tehát mint az eredeti Black Ops, tehát ugye a hidegháború és a vietnámi háború körül, tehát ugye az 1960-as években fog játszódni, nem ott fog játszódni, hanem feltételezéseink szerint valószínűsíthetően úgy 2015 és 20 között fog valahogy játszódni majd ez a új Call of Duty játék. Egyelőre nincs további információnk erről az egészről, mi is csak ennyit tudunk. Amit már mondtam, május 1-én lesz a első előzetes, utána pedig olyan november körül fog megjelenni a játék. Az előzetesről egyből meg lehet majd tekinteni majd itt a Game Review-n. Az előzetes meg lehet tekinteni, és remélem tetszett ez a videó. Iratkozzatok fel a csatornára, hagyjatok kommenteket nekünk, hogy mit szeretnétek látni, meg hasonlókat. További szép napot, ez a Game Review április 24-i hírei volt. Még találkozunk.